Sziasztok! Ajkán is esik az eső. Itt járunk a Korányi utcán, haladunk a kórház felé. Az út sónedves, de jól járható. Viszont nem égnek a közvilágítás, nem világít. Ezért aztán egy kicsit sötét van, de hát az autón van lámpa, tehát azért látunk. A forgalom is normális, megszokottnak mondható. Gyalogosokat meg megpróbáljuk nem elütni. Elég bátran közlekedik mindenki. Dolgoztak a Zavar Kft. Munkatársai, és úgy látom, hogy mindenhol felsózták az utat. Tényleg jég nincsen, csak hókása, illetve jégkása. Zavartalanul hall a forgalom a városba. Viszont mutasd meg a járdát, fiam. Járdát mellettem. A járdákon óvatosan közlekedjetek, mert úgy látom, hogy azt nem sikerült sikosságmentesíteni. Valószínűleg az utakra koncentráltak a Zavar Kft-sek. Gyalogosok esernyővel, esernyő nélkül, de ők is haladnak. Mindjárt beérünk a lámpákhoz. Tudunk egyet, hogy lássatok. Itt igazából csak latyagosnak mondható az út, olyan, mintha csak az eső esett volna. Sőt, én azt látom, hogy itt a járda is sikosságmentesítve van, úgyhogy el lehet indulni otthonról nyugodtan dolgozni. Esernyő, esőkabát legyen nálatok, mert ahogy az ábra mutatja, most is esik. Az előbb megszakadt adásunk, ezért pont nem tudtuk megmutatni, ahogy kézi erővel szórják a járdát a horizont mellett. Három munkás egyszerre gőzerővel végzi a sikosságmentesítést, és egy traktor is elhaladt mellettünk. Körforgalom is teljesen tiszta. Szerintem most a... Na mi van? Menjél csak bátran. Szerintem most nincs okunk szidni a Avar Kft. Munkatársait. Megtettek mindent azért, hogy közlekedni jelessen a városban. Hiszen lehet közlekedni. Beírunk a rendőrségbe, kérdezzük, hogy volt egy extra esemény az éjjel, de nem tudunk róla. Ha már egész éjjel csipogott a vészalkalmazás, különböző riasztások, egyéb fokozatok miatt, de arról nem tudunk, hogy a megyénkbe történt volna valami káresemény. Majd mindjárt, hogyha nem sikerül betolatni a parkolóhelyet. Bár az eső már elállt a városba. Esernyőket eltehetjük. Ellenben a kerékpárosok annál többet esnek, a gyalogosoknak is óvatosan kell közlekedni. Erre kell figyelni, hogy hova lépünk. Kávval. De ilyenkor azért jó, hogy ott van az a bot, lehet benne kapaszkodni, nem? Kénytelen vagyok vinni, mert a térdem a tippában vagy rendezve, de aztán most viszem azért biztonságot. Ad egy kis biztonságot. Igen, biztonságot. Azért csak vigyázzon magára.
bácsi, akivel az előbb beszéltünk, mondta, hogy átmegy a Hűre, majd ott fog tovább közlekedni, mert ott jobban biztonságban érzi magát. Én is ezt javaslom mindenkinek, ahol lehet, használja a füvet. Stabilabban lehet rajta közlekedni. De szerintem már nem pixeles és nem szakad, mert már mobilneten vagyunk. Úgy látom, a Városháza emberei is bejáráson vannak, és elégedettek a látottakkal itt a Váci utcán. Váci utca tényleg szépen le van takarítva, ahogy kell. És most már itt az Újváci felé haladva is azt lehet látni, hogy már lehet közlekedni, tehát megtette a hatását a só. Érdekes, hogy a hidat sikerült a legjobban letakarítani, az előbb is az már teljesen mentes volt a jégtől. És ahogy átérünk a Rákóczi utcára, újabb emberrel találkozunk, aki kézi erővel ugyan, de szórják az utat. Hányadik vödörsót szórja el ma? De már sokadikat. Persze könnyű helyzetben van, mert közel van a bázis most jelen pillanatban. De... Nem az a baj, meg van fagyva az egész. Igen? Már megfagyott mínusz 20 fokban a só meg a fűrét. Tehát már annyira régen kirakták ide a sót meg a fűrét. Tavaly ott a kint. Csak még nem tudott használni. Hát akkor innen üzenjük a Zavar Kft. Szakembereinek, hogy segítsenek annyiba a közmunkásoknak, hogy egy kicsit meglazítják a sót, vagy hoznak nekik frisset, hogy ne avval kelljen eltölteni a fél műszakot, hogy a megfagyott sok sedényből próbálják kiszedni a sót, amivel amúgy sikosságmentesíteni kellene. Persze van itt. Igen, valóban. Ezt úgy kell nekik fölkaparni. Innen, hát azért meg tudják ezt oldani. Úgy látom, alulra került a só, ez zömébe csak fűrészpor. Visszazárjuk, hogy ne állzzon el. Kapartam neked egy keveset, hogy könnyebb legyen az élet. De én úgy érzem, hogy ebben zömmel csak fűrészport sikerült nem, kapni, nem? Sóba. De alul volt a só. Nem, össze van ez keverve. A só az nem fagyhatott volna meg ennyire. Összeáll, a mínusz 25 fokba is összeáll már. Csak annyit mondja. Persze ide jöttél, ahol közelebb van a bázis.
Napi kilométeretek megvan? Mentünk volna, már mentem volna én be, csak besegítjek a lajosnak. Jó. Mert egy ilyen rendes ember vagy. Hát azt mondja, Éva, vigyék vissza veled, hogy Zsolti lapát. Kit érdekel a Zsoltinak a lapát? Szuper, te kérjük az Avar Kft. Munkatársai, hogy lapátokat tegyenek már a sózóedényekbe, azért, hogy tudjanak a közmunkások sót vételezni, vagy adjanak nekik, amivel ki tudják kaparni ezt az összefagyott sót, hiszen ők tennék a munkájukat. Még a cipőmet is megsózzák a nagy munkába. De nem baj, én álltam rossz helyre. Komolyan. Mondjuk ilyen jó lapátot én is ellopnék, tehát gondolkozom is rajta, gyorsan be is csukom. Meg sem mutatjuk, hogy ez a konténer a rendőrségnél van. Nehogy valaki ellopja a lapátot. Elköszönünk tőletek, igazából csak azért jelentkeztünk be, hogy megmutassuk, hogy igenis dolgoznak és sikosságmentesítenek. Persze ez nem sikerül mindenhol, tehát azért figyeljünk oda mi is, óvatosan közlekedjünk. Sziasztok!